Áldással teljék, kedves hajlék, csendet kérnék, hogy a beszédem meghalljék. Bocsánatot kérek bátor belépésemért, de nem magamtól jöttem, hanem a Vőlegény úrunk küldöttjeként, hogy a csodálatos szép napon betöltsem én a vőfély szerepét. Bevallom őszintén, hogy erre a napra én már régóta készültem, ezért a torkomat jó élesre köszörültem. Pantallómat is szépen kivasaltam, no meg hát közben egy-két mondókát meg is tanultam. Remélem, hogy a tisztelt szülőket, no meg hát a leendő ifjúpát én meg nem bántom, a vőfélyteendőket tőlem telhető módon el is látom. Engedjék meg, hogy bemutatkozzam, Marton Attila vagyok. A Vőlegény úrnak én külön gratulálok, a házas életben sok boldogságot és minden jót kívánok. Kedves vendégeim, mielőtt a ház ajtaján kilépnénk, én úgy érzem, hogy előttünk áll egy igen nagy kötelesség. Vőlegény úrunk, téged én most arra kérlek, hogy pár szóban szüleinek mondjál mindenért köszönetet. De tudom, hogy a meghatottságtól most igen nehezen tudnál beszélni, így hát engedd meg, hogy én mondjam el helyetted, miképpen gondolsz. Téged, kedves Vőlegény úrunk, arra kérlek, hogy fordítsd a tekinteted a szüleid felé, és a következőket mondom el helyetted én. Kedves édesanyám, mielőtt útnak indulnék, könnyező szemekkel először te tőled búcsúznék. Megköszönném én néked anyai voltadat, hogy felnevelted drága fiadat. Megköszönöm én néked, édesanyám, a sok-sok gondoskodást, törődést, mit értem tettél, hogy engem tiszta szívből te mindig úgy szerettél. Édesanyám, befejezem én tőled való rövid kis búcsúzásom, a Jóisten téged hosszú boldog élettel még megáldjon, tiszta szívemből ezt kívánom. Kedves édesapám, most feléd fordulok, búcsúzásom közben most te hozzád szólok. Fizesse meg Isten drága jó apámnak mindazt, amit adott nékem a fiának. Értem való gondját, két keze munkáját, sok nehéz tűrését, élete példáját. Édesapám, megköszönöm én néked a sok szívességedet, a Jóisten áldja meg minden lépésedet. Ezennel befejezem én tőled való búcsúzásom, a Jóisten téged is hosszú boldog élettel még megáldjon, tiszta szívemből ezt kívánom. Kedves testvéreim, most felétek fordulok, rövid búcsúzásom közben most hozzátok szólok. Kedves testvéreim, itt álltok most előttem, hát bocsássátok meg, ha valaha szóváltás volt, én vélem. Tőletek elválni esik most nehezen, látom a szemetekből, könnyeztek is ezen. Szívem megindulva, búcsúm így végzem, áldjon meg titeket a jóságos Isten, és tartson meg bennünket továbbra is testvéri hű szeretetben. Ezennel befejezem én tőled való búcsúzásom, a Jóisten téged is hosszú boldog élettel még megáldjon, tiszta szívemből ezt kívánom. Kedves barátok, rokonok, szomszédok, most felétek fordulok, tőletek is búcsúzok. Megköszönöm én néktek az együtt eltöltött boldog legénykor éveket. De én most titeket arra kérlek, hogy most a nyutamra engem elkísérjetek. És akkor én majd megkérek minden tisztelt kedves vendéget, hogy mostan útunkra minket elkísérjenek. Reméljük kudarcot nem vallunk, és a Vőlegény úrunk mellé egy igencsak szép mennyasszonyt találunk. Köszönöm szépen figyelmüket, egy hatalmas tapsot kérek a Vőlegénynek és a szüleiknek. Kedves vendégeim, ha megengedik, egy kis figyelmet kérek. Kedves vendégeim, úgy látom, hogy itt az asztal már meg vagyon terítve, sok finomsággal föl is vagyon ékesítve. Jöjjenek hát közelebb, vegyenek belőle, de nehogy keveset. Nehogy aztán majd megsértődjenek a konyhában a szakácsasszonyok, szakácslegények. Jó étvágyat kívánok én mindenkinek. Kedves vendégeim, itt áll mellettem egy ékes vőlegény, kinek még nincsen párja. Én úgy értesültem, hogy valaki valahol őt most nagyon várja. Én megkérem a tisztelt kedves szülőket, keresztszülőket, testvéreket, hogy legyenek szívesek most velünk fáradni, minket elkísérni. Reméljük kudarcot nem vallunk, és a Vőlegény úrunk mellé egy szép mennyasszonyt igencsak találunk. Az itt maradó kedves vendégeknek én további nagyon jó szórakozást, no meg persze nagyon jó étvágyat kívánok. Köszönöm szépen figyelmüket, kérek mindenkitől egy kis türelmet, amit már mondottam, remélem kudarcot nem vallunk, és a Vőlegény úrunk mellé egy szép mennyasszonyt igencsak találunk, és ígérem, ha megtaláljuk, el is fogjuk ide önöknek hozni. Köszönöm szépen figyelmüket, jó étvágyat kívánok mindenkinek! Szép jó napot kívánok én a háznak, Istentől minden jót a házurának, a házasszonyának és minden tisztelt kedves vendégének. Ha megengedik, csapatom nevében én egy kis figyelmet kérek. Hosszú útról érkeztünk szeretet békében, jókedvel vidáman, ahogy azt élik szépen. Magunkkal hoztunk egy vőlegényt, kinek még nincsen párja, úgy értesültünk, hogy valakit őt várja. De Vőlegény úrunk mielőtt párját megkapja, nekem egy kérdésem vagyon, mert amint látják, az én kis vendégseregem még kint várakozik, de nagyon. Ha minket befogadnak, én a mondandómat tovább mondom. Befogadnak-e minket? Nagyon. Megköszönöm én a bebocsátásukat, megkérek minden tisztelt kedves vendéget, hogy fáradjon beljebb. Köszöntöm én hát a ház tisztes gazdáját, jó szándékkal léptük át a ház kapuját. Mint már mondtam, a Vőlegény úrunk küldöttjeként jöttem, hogy számára szép mennyasszonyát kikérjem. Megkérem hát én most a tisztelt kedves szülőket, hogy adják ki nékünk kedves gyermeküket, hisz nem cselédnek visszük, nem is szolgálónak, hanem egy életen át tartó hitves párnak.
megkérném akkor a kedves szülőket, hogy adják ki nékünk kedves gyermeküket. Picit megváltoztál. Gyere ide, légy szíves, egy picit bentebb lépünk, íme megérkezett a kedves mennyasszonyunk, egy hatalmas tapsot kérek. Meg is pusztíthatjátok egymást. Nagyszerű. A mennyasszonyi csokrot ezt elkérem, nem menjél sehová, mert látom a vőlegényünk annyira boldog ember, hogy ilyen vőlegénnyel régen találkoztam. Lacikám, megfelel? Nézd már, milyen szép lába van, szőrös, és hála Istennek. Baj, nem lehet vele, leugrott a fáról, nem lecsúszott. Én nem nagyon szoktam más nőt tapogatni, de azért fog meg még. Bocsánat az gyerekekről. Próbáltok meg kettőt lépni? Felészek húznak egyet, jó? Kettőt arra. Na most egy valamit nem értek. Az előbb körbe tapogattad, most meg szórakozó, mulatozó, végig vigyorogtál, mi bajod van vele? Szép egy valami, de csak kérnénk egy kicsit. Szép egy valami, megkérem hát én a tisztelt kedves szülőket, hogy adják ki nékünk kedves gyermeküket. Hisz nem cselédnek visszük, nem is szolgálónak, hanem egy életen át tartó hitves párnak. Megkérem a tisztelt kedves szülőket, adják ki nékünk kedves gyermeküket. Itt az igazi, hatalmas tapsot kérnek! Mi a baj? Ez még randább, mint az elején. Randább? Figyelj már, hát van eleje, van hátulja. Most már szeretném tőled megkérdezni, hogy nősülni jöttél, kedves barátom, vagy válogatni, mert nem a piacon vagy. Hát már lehet még akkor válogatni. Figyelj már, ide hozzuk a másikat, az egy zsák krumpli. Kapcsoljuk, komoly kapcsolatokról. Szegény most elküldöd, mi lesz a gyermekkel? Majd te felneveled. Én? Hát nem én csináltam. Ő csinálta? Hallod, ez egy jó asszony, Níma! Níma, hát jobb nem kell még, ha süket is, akkor az Isten küldte nekem. Csak mit haza? De, nekem nem van ott. Hál' Istennek nem süket meg nem Ním. Akkor tegyek még egy próbát? Igen. Akkor még egy próbát, hát? De azért egy puszit adjam már neki. Vagy vele is táncolni akar? Kedves vendégeim, amint látják, fáradozásaink nem estek hiába, íme megérkezett vőlegényurunk Mártkája, tapsoljuk meg az igencsak szép mennyasszony. Itt most engedjék meg a tisztelt kedves vendégek, hogy először a vőlegényurunk, majd a mennyasszony nevében egy pár szót szólni merjek. Kedves Anita, én megígérem neked, hogy az élet rögös útján végig elkísérlek, mert a szívem tiszta szívből dobog, érted? Szerelmem jelő, fogadd el tőlem ezt a csokrot, meg is puszilhatjátok egymást, a vendégek megtapsolhatják a leendő házaspárt. Keep it simple. Kedves vendégeim, ha megengedik, egy kis figyelmet kérek. Kedves vendégeim, lassan 3 órát üt az óra, ezért készüljön hát mindenki az indulóra. Kísérjük el a leendő ifjúpárt a Hajdúböszörményi polgármesteri hivatalba, majd aztán a templomba. De mielőtt elvinnénk a ház virágszálát, előtte hallgassuk meg a mennyasszony búcsúzását. Némuljan hát el most a hangszerek csengése, szűnjön meg a sarkantyúk pengése, no meg ott hátul az emberek beszédje, hisz a mennyasszony búcsúzásának most lészen kezdése. Most lészen kezdése, legyen hát csendesség, még nem lészen befejezése. Téged, kedves mennyasszonyunk, én most arra kérlek, hogy pár szóban szüleinek mondjál mindenért köszönetet. De tudom, hogy a meghatottságtól most igen nehezen tudnál beszélni, így hát engedd meg, hogy én mondjam el helyetted, miképpen gondolsz. Téged, kedves mennyasszonyunk, arra kérlek, hogy fordítsd a tekinteted a szüleid felé, és a következőket mondom el helyetted én. Kedves édesapám, mielőtt útnak indulnék, könnyező szemekkel először te tőled búcsúznék. Megköszönném én néked atyai voltadat, hogy felnevelted drága lányodat. Megköszönöm én néked a sok-sok gondoskodást, törődést, mit értem tettél, hogy engem te tiszta szívből mindig úgy szerettél. Édesapám, megköszönöm én néked a sok szívességedet, áldja meg az Isten minden lépésedet. Ezennel befejezem én tőled való búcsúzásom, a Jóisten téged hosszú boldog élettel még megáldjon, tiszta szívemből ezt kívánom.
Kedves testvérem, most feléd fordulok, búcsúzásom közben most te hozzád szólok. Kedves testvérem, itt állsz most előttem, hát bocsáss meg, ha valaha szóváltás volt én vélem. Tőled elválni esik most nehezen, látom a szemedből, könnyezel is ezen. Szívem megindulva, búcsúm így végzem, áldjon meg téged a jóságos Isten, és tartson meg bennünket továbbra is testvéri hű szeretetben. Ezennel befejezem én tőled való búcsúzásom, a Jóisten téged is hosszú boldog élettel még megáldjon. Tiszta szívemből én ezt kívánom. Drága nagyszüleim, most felétek fordulok, búcsúzásom közben most hozzátok szólok. Drága nagymamák és nagypapa, elszálltak az évek, megnőtt az unoka. De én emlékszem, oly sok jót tettetek ti értem. Talán ha mesét kellett olvasni, mesét is olvastatok nékem. Drága nagyszüleim, megköszönöm én néktek a sok szívességeteket, áldja meg az Isten minden lépésetek. Ezennel befejezem én tőletek való búcsúzásom, a Jóisten titeket is hosszú boldog élettel, jó egészséggel még megáldjon, tiszta szívemből én ezt kívánom. Kedves barátok, rokonok, szomszédok, most felétek fordulok, hisz tőletek is búcsúzok. Megköszönöm én néktek az együtt eltöltött boldog leánykor éveket. De én most titeket arra kérlek, hogy mostan utunkra minket elkísérjetek. És akkor én most majd megkérek minden tisztelt kedves vendéget, hogy mostan utunkra minket elkísérjenek. Hát reméljük kudarcot nem vallunk, és legalább hogy két boldogító igent, igencsak hallunk. Egy hatalmas tapsot kérek a mennyasszonynak, és ha már itt járunk, meg szeretném kérni a tisztelt kedves vendégek figyelmét, minden lagziban van egy őrült ember, egy kék Ford Focus-szal, ő a videósunk, Nagy Zsolt személyében tisztelhetjük, őt majd legyenek szívesek engedni, meg lehet neki majd mutogatni is. Aztán, hogyha bárkinek bármilyen kérdése, sóholya, panasza, bánata lenne, az legyen szíves majd felén fordulni, mindenkinek gondjára, bajára megpróbálunk megoldást találni, pénzt senkinek nem fogunk adni, előre szólok. Jó? Köszönöm szépen figyelmüket, akkor most megkérek minden tisztelt kedves vendéget, hogy mostan útunkra minket elkísérjenek. És minden tisztelt kedves vendégének, ha megengedik, egy kis figyelmet kérek. Kedves vendégeim, amint látják, fáradozásai nem estek hiába, szép mennyasszony kaptunk mink a vőlegényurunk mellé, hát ők már egybefortak, mindketten egymásé. Kedves szülők, szép gyerekeket tudom, igen, fájó szívvel adták, de nem csoda, hisz önök ápolták, önök dajkálták. Én most már önöket arra kérem, hogy ne is búsuljanak, ne is könnyezzenek, egy helyet inkább most már kettőt szeressenek. Ürítsük át ki most parrukat az ifjú párra, sok boldogságot, hosszú életet, meg szép nagy családot kívánva. Kedves egészségére kívánom mindenkinek, egészségünkre! Drága jó uraim, amint látják, az asztal már meg vagyon terítve, a késvillatányér, meg a kenyér el van már készítve. Ide jönnek majd az étkek szépen sorjába, hogy az a sok gyermek, lányasszony ne várjon hiába. Most az egyszer megkérek minden tisztelt kedves vendéget, hogy foglaljon helyet. Köszönöm szépen figyelmüket. Egy hatalmas tapsot kérek a mennyasszonynak, vőlegénynek, meg hát a tisztelt szülőknek. Kedves vendégeim, behoztam én a tyúkot meg a kakast, hát most nem sülve, hanem főve van az. Tányéromon van itt tyúknak eleje, hátulja, na meg hát rajta van itt kakasnak a lába. Nem is fog ez többet kapirgálni már a szomszéd udvarába.
Mondhatjuk már ennek, hogy hessel, fogyasszuk át ezt el nagyon jó egészséggel. Jó étvágyat kívánok mindenkinek a főnökhöz. Legyenek hát csendesen, mert a tál a kezemben már nagyon tüzes, a háta mögött lévő emberek meg bizony meg már nem szüzek. Legyenek hát csendesen, hisz annak szolgálunk a házba szívesen, aki szépen múlat és rendesen. Itt van hát az első tál étel, behoztam, hogy el ne ejtsen, mindig imádkoztam. A szakácsokkal jó felfűszereztettem, hisz annak örülünk, ha tálat viszünk üresen. Így tudjuk azt, hogy a kedves vendég gyomra nem marad üresen. Minden tisztelt kedves vendég tudja, hogy a leves az ételek alapja, hát boldog ember, aki ezt bekapja. A leves csinál a többi ételnek is ágyat, kívánok én hozzá mindenkinek nagyon jó étvágyat. Kedves vendégeim, mivel a világon nincs több ilyen finom étek, hát erre a kedves vendégnek vizet inni vétek. Itt van a két tál, melyet tartok a kezembe, az egyikben marha, a másikban sertéspörkölt van benne. De nehogy azt higgyék a kedves vendégek, hogy ezek az állatok olyan könnyen kerültek a tálba bele, mert bizony egy héten át birkoznom kellett vele. De a kedves vendégek, az én fáradtságomat most ne nézzék, a finom pörköltöt szedjék, széles jó étvággyal mindent meg is egyék. Jó étvágyat kívánunk mindenkinek a pörkölthöz. Kedves vendégeim, a paradicsomkertből éppen most érkeztem, mely kertnek gyümölcséből én már sokat tettem. Mivel ottan én sokat kertészkedtem, hát széfejes káposztát azt bőven termesztettem. Nagy-Magyarországnak jó részét bejártam, de így káposzta félét még nem sokat láttam. Amerre jártam, mindenki dicsérte, fülemmel hallottam. Káposzta az étkek vezére, szép magyar hazánk, országunk címere. A kertészeknek mai napig gondja vagyon erre. A hús le van darálva, föl van fűszerezve, rizssel van keverve, és a finom káposztába bele van tekerve. Hát, hogyha valaki nem ismerné föl, magyarok fölledele, a töltött káposzta. Jó étvágyat kívánok mindenkinek a töltött káposztát. Kedves vendégeim, behoztam én a butellát, jóból észem benne. Engedjék meg a tisztelt kedves vendégek, hogy először a vőlegény urunknak töltsek belőle. Tehát vőlegény urunk ne siessen annyira. Nézzem már körül, még mindenkinek üres a pohara. Amíg mindenki megtölti a poharát, addig átadom a szót a vőlegénynek. Kedves vendégeim, elérkezett hát végre a lakodalom napja. Én megkérem önöket, hogy ne is hagyjuk abba. Holnap délután még nem is megyünk haza, hiába meredezik itt a vőlegény urunk nyaka. Örüljön, végadjon, kedves jó násznépen, ami mennyasszonyunk meg majd gömbölyödjön szépen. Szülessen sok gyerek, egy se legyen durva, minden csinos lányból legyen egy jó anyós. Gyöngyöző homlokkal, lüktető derékkal, ami vőlegény urunk a mozgásért él-hal. Ám de másnap úgy kell dörzsölni az inát, így áll az, aki szereti az ágyat. A régi ház csendes, a mennyasszony távol, zokogva búcsúzott ő kedves jó anyától. De még a nyugodtapós lelke is megingott, mikor az anyós oly nagyokat sóhajtott. Az én kedves vőlegény urunk, fiatal barátom, a múltkor sápat levelt, amint látom. Kérdem tőle, te mondd, miért vagy oly aszott? Ő vágyattan mondja, hogy egész éjjel fájt a foga. Kedves vendégeim, én abba hagyom már, és befogom a számat, hisz időt kell hagyni a jó mulatságnak. Kedves vendégeim, én úgy gondolom, hogy ittunk már itt jó eleget, üléshez most már táncoljon egyet. Táncoljon hát majd mindenki egy kurtát, de csak óvatosan, le ne tapossák egymás nagylába ujját. Mert amikor nagyapánk az Isten parancsára a vízözön elől futott a bárkájába, azt az egyet azért mégiscsak jól tette, hogy a szőlőtőkét el nem felejtette. Mert bizony neki köszönhetjük, hogy a bort így módon ismerjük. Legyen hát most ezért mindenkitől hála, ígyunk egy pohárkával, mulassunk még máma. Kedves egészségének kívánok! Kedves vendégeim, behoztam én a tyúkot meg a kakast, hát most nem főve, hanem sülve van az. Igen ám, de ez a kakas életében igen nagy csintet, mert ami a mennyasszonyunkon egy lyukat csípett. A vőlegény urunk tegnap délután ezt szűséggel fogadta, hogy ő ezt a lyukat egy életen át foltozgatja. Hát én kívánom, hogy legyen is látszatja. A szép tyúkot meg kakast én megsüttettem, no meg hát el is sortíroztattam azt a következő képpel. Ami mennyasszonyunké kakasnak a farka meg a töke, hisz idáig neki nem volt hozzá semmi köze. Vőlegény urunké tyúknak szép fehér melje, hisz csak szopogatni kell, jajna, hogy lenyelje. Fiatal lányoké kakasnak a nyaka, hisz az hajlékony és kemény, mint a vőlegény urunk nagy lába ujja. Fiatal legényeké tyúknak két szép húsos combja, hát combja közével gyűjjön meg a gondja. Nászoké a fara ismerik már régen, szokták is ők simogatni paplanon és pléden. Többi részét tegyék idősek és gyerekek, ne talántál, ha valakit kihagytam a sorból, az egye minden részét is igyon rá a borból. Jó étvágyat kívánok minden tisztelt kedves vendégnek, megkérem a kedves vendégeket, hogy legyenek szívesek kifáradni, a svéd asztal ott van megterítve, tessenek szedni és jó étvággyal elfogyasztani. Köszönöm szépen figyelmüket! Kedves vendégeim, egy hatalmas tapsal fogadjuk Kelet-Magyarország legújabb újpárját és a mennyasszony kortát!
Kedves vendégeim, a szerelemszele a lisztet összefújta, egy cukrászlegény teljelmézzel összegyúrta, azt mondta, ennek igaz neve torta. Szép mennyasszonyunk, ha fölszeli, ami vőlegény úrunk majd örül neki, csók tőle szép pici szája, kedves párját majd reggelig csókolja. Kedves vendégeim, most tortát tegyünk, míg el nem fogy egészen, hisz a következő fogás az majd mázsálás részen. Hisz bele van sütve tortába, fűrészpor, korpadara, árpa, meg hát 9 kofa asszony összes tudománya. Lábak közt kevelte hozzá krémet a nagy júcsa, hát attól az illata kicsit igen furcsa. De nézzék meg, hogy milyen szép fényes körömlak is van rajta, 3 kutya, 3 éjjel csak nyalta. Ezek után legyenek majd belőle, de nehogy keveset, nehogy aztán megsértődjenek majd a cukrászlegények. Jó étvágyat kívánok a tortához mindenkinek! Nos, kedves vendégeim, itt áll mellettem egy ékes mennyasszony, hogy ezek után most már újasszony fejjel még egy jót hullasson. Kedves vendégeim, sárga madász állt e házra, új menyecske jött e házba. Szálljon áldás az urára, új szintén a párjára. Tisztelt kedves vendégeim, az új párt az Isten értesse úgy, hogy már az egy évre jöhessünk keresztelőre. Az örömszülőknek én minden jót kívánok, főleg akkor, amikor kapáltok. Nászony uramnak életkedvet, a lányoknak nálam hálni ügyesebbet. Ugye, kedves vendégeim, múlatunk még egyet. Kedves vendégeim, híreim vannak az önök számára, éjfélködött az óra a lakodalmas házba. Jöjjenek hát közelebb, ne várjanak most másra, hisz jól tudják, az új asszonyt először a férje viszi táncba. Táncoljon hát majd vele mindenki egy kurtát, de csak óvatosan, de ne tapossák cipőjének orrát. A táncot a kedves férjével kezdi, a többi még ráér. Húzzátok zenészek, húzzátok az új párért. Eladó az új asszony! A tortáról és a rövidítóról senki ne felkezzen meg, mindenki sorra fog kerülni. Jöhet a taps, hölgyeim és uraim, jöhet a taps! Nos, kedves vendégeim, hogyha már itt tapsolgatunk, meg így mindig a helyére vonult, azokat szeretnénk kérni, azokat a tisztelt kedves vendégeket, hogy legyenek szívesek tapsolni, akik idáig a mennyasszonnyal, vőlegénnyel, újasszonnyal, új emberrel meg voltak elégedve. Egy hatalmas fütyülés kiabálott. Azokat a tisztelt kedves vendégeket szeretném, hogy tapsoljanak, akik forgalom irányítóinkkal, videósainkkal idáig meg voltak elégedve. Én már láttam felvételüket, hát csalódást okoztak-e vagy nem nekem, majd ezt önök elmondják, hogyha látták a felvételt. Szerintem elég jól dolgoznak, na de hát ugye minden embernek más az ízlése. Szerintem, na mindegy, Nagy Zsolt Hajdúvöszörményről és a másik Nagy Zsolt az ifjabbig, istenetességet sokáig. Most azokat a tisztelt kedves vendégeket kérném, hogy tapsoljanak, akik velemben, Marton Attilával, mint vőféjjel meg voltak elégedve. Köszönöm szépen! A telefonszámom az 0670 922, ez csak a videó kedvéért mondtam el. Én meg szeretném köszönni eddigi figyelmüket. Nagyon szépen köszönöm, további nagyon jó szórakozást kívánok mindenkinek. Hogyha véletlen arra döntött valaki, hogy meg szeretne nősülni, vagy férhez szeretne menni, állunk rendelkezésére, akár ilyen csapatba, akár a csapatot megbontva. Még egyszer meg szeretném köszönni figyelmüket. Nem tudom, hogy van ennek a háznak násznagya vagy gazdája, mert bizony vele mennék vendégsereg igazgatására. Benyújtom Domszónak meghallgatására, ami gőzösünknek az irányítására. Megy a gőzös kanisára. Lakodalom vonat nélkül nem múlhat el. További jó szórakozást kívánok mindenkinek. Megy a gőzös kanisára. Megy a gőzös kaniság.